gyerekkorom ti már biztosan nagy tapasztalattal rendelkeztek ezen téren. Milyen érzés a színpadon állni? Nagyon jó. Biztató, hogy kerülni ide. Mi lesz a következő lépés? Mik a tervek? Hát jó lenne még az idén a 7-es, aztán következő év a 8. Szeretnél valamit még elmondani, és megköszönni valakinek? Igen, a munkatársaimnak, mert nélkülük ez nem lett volna így, és ez eképpen megvalósítható. Kérdés? Ugyanaz? Másfél év alatt sikerült megcsinálni a 6-os fokozatot, amit elsősorban a főszponzoromnak, Bíró Annának köszönhetek. Most van egy nagyon jó kis csoportom, akit el is hoztam, és büszke vagyok rájuk, és remélem a következő szemináriumon ők állnak itt helyettem.